Tiltakozó akciót hirdetett a Demokratikus Koalíció a CBA tulajdonosainak gyalázatos akciója ellen. Mint ismeretes, a CBA üzletlánc tulajdonosai körlevélben intéztek nyomatékos felhívást dolgozóikhoz, hogy vegyenek részt az október 23-ai békemeneten, majd azt követően a Fidesz rendezvényén, és hallgassák meg Orbán Viktor beszédét. Tekintettel arra, hogy az állásukat féltő dolgozók nyilvánvalóan nincsenek abban a helyzetben, hogy egy ilyen felhívásnak ne engedelmeskedjenek, lényegében véve állásvesztéssel fenyegetve kényszerítették erre őket. A Demokratikus Koalíció Csepel-Soroksári szervezete is csatlakozott az akcióhoz, Borkaszász Tamás, a választókerület országgyűlési képviselőjelöltje tartott sajtótájékoztatót. Hölgyeim és uraim, jó napot kívánok! A mai sajtótájékoztatónk célja, hogy tiltakoztunk Csepelen is a CBA tulajdonosok gyalázatos akciója ellen. Baldóf László és Lázár Vilmos, CBA tulajdonosok, jobboldali kormánypárti emberek. Ez az ő szívük joga. A CBA tulajdonosok anyagilag és erkölcsileg támogatják az Orbán kormányt, ezzel sincs semmi probléma. Az ő pénzük, az ő erkölcsük. Legfeljebb súlyos ízlésficamra utal. Orbán Viktor kormánya viszont cserébe támogatja a CBA tulajdonosait, ezt törvénybe foglalt támogatásokkal és kedvezményekkel teszi meg. Ezzel már kisebb probléma van, mert Orbán Viktor ezt nem a saját pénzéből teszi, hanem a mi adóforintjainkból. A legnagyobb probléma viszont az, hogy ezek a támogatott tulajdonosok a közelmúltban két olyan határt is átléptek, amely törhetetlen. Egyrészt körlevelet írtak a CBA dolgozóknak, ahol a legszebb rákosista időket megidézendő, nyomatékosan felkérik őket, hogy vegyenek részt az október 23-ai békemeneten, és utána a Fidesz rendezvényén és hallgassák meg Orbán Viktor beszédét. A CBA dolgozók kiszolgáltatott helyzetükben nyilván nem tudnak ezzel ellen a kérés ellen tiltakozni, vagy ezzel ellen szót emelni. Másfelől a CBA tulajdonosok ebben a körlevélben kétséget sem hagynak afelől, hogy mindazokat, akik nem támogatják ezt a nemzetinek csúfolt kormányt, vagy nem csápolnak ájultan a békemeneten, azokat posztkommunista, liberális gazembereknek tekintik, akik újra és újra elárulják a hazájukat. Apró bibi, hogy ez a címkézés most már az emberek többségére vonatkozik, mert minden felmérés szerint többségben vannak azok, akik nem elégedettek ennek a kormánynak a munkájával. A Demokratikus Koalíció kijelenti, hogy elég volt. Elég volt ebből a mocskolódásból, ebből a vádaskodásból, ebből a kirekesztésből, a dolgozók megfélemlítéséből és kiszolgáltatottságából. A Demokratikus Koalíció egyfelől maximális szolidaritást vállal a CBA dolgozóival. Ezek az emberek semmiről nem tehetnek. Alacsony fizetésért dolgoznak reggeltől estig. Arról pedig végképp nem tehetnek, hogy ilyen tulajdonosaik vannak. Ez a bolt, amely magyar üzletláncnak nevezi magát, egyes internetes beszámolók szerint cudalapból bánik a saját dolgozóival, mint az politika által közelességét tett multicégek. A Demokratikus Koalíció másfelől felkéri mindazokat, akik nem értenek egyet Orbán rendszerével, és nem értenek egyet az ilyen támogatókkal, mint a CBA tulajdonosok, hogy bojkottálják a CBA boltokat. Felkérünk, felszólítunk mindenkit, akit ez a rendszer megnyomorított, megalázott, érdekeiben megsértett, hogyha teheti, a jövőben kerülje el a CBA üzleteit. Ne vásároljon ott, ahol a tulajdonosok őt nyíltan gazembernek titulálják. Elég volt.